Azt válaszolták, miért kellene félni egy kalaptól? They answered, why should one be afraid of a hat? De a rajzom nem egy kalapot ábrázolt. But my drawing did not show a hat. Egy elefántot ábrázolt egy óriás kígyóban. It showed an elephant inside a boa constrictor. Akkor megrajzoltam a kígyót belülről is, hogy a felnőttek megértsék. Then I drew the snake from the inside too, so the adults would understand. Azt válaszolták, miért kellene félni egy kalaptól? They answered, why should one afraid of a hat? De a rajzom nem egy kalapot ábrázolt. But my drawing did not show a hat. Egy elefántot ábrázolt egy óriás kígyóban. It showed an elephant inside a boa constrictor. Akkor megrajzoltam a kígyót belülről is, hogy a felnőttek megértsék. Then I drew the snake from the inside too, so the adults would understand.